Odaadom a mikrofont, eldöntitek, ki mondja. A címét légy szíves, hogy úgy tudják azért, hogy miről van szó, miről lesz szó. Nagyon érdekes címe van, a punci. A verseket nem én találtam, én hoztam, nem tudom, miről van szó. Kivállalja. Jó, fiam. Egy lépést előre, aki vállalja, három lépésre. Jó. Nem lehet elosztani. Ezen nem lehet osztozkodni a cég szerint. Jöjjön akkor föl egy lány. Életed az? Aki már nem lehet. Jó punci. Pukócska mú, te agárnál merétek piciuk. Ki oroszlán vagy, mikor áll a harc, és túlteszel, ha játszani akarsz a pürgemajmon. Ügyes Krisztina. Bolond mihével ékes puncikám, gazdagabb, te minden holdű gyapjúja. Dundi, szárkátlan, csontalan, puha. Ártatlan jóságról töltsenek. Szép ígű. Ha már nem fér törejes, nem más betér társadnak, akik véget csak rokonodnak balga hit. Te, kire piros gombocska borul, mintha ruhidő volna zárul. De én csupán annyira tetesen, hogy állva, ülves, járva, kervesen, pusztán csak szerelmetes pintort vágva, kettet ugráló táncba. Ólás, kívül a betegség fakad. Te minden nevet mulasztó patak, epedést tűző enyhe, drága táj. Te csupa gyönyörűség, csupa báj, kinél sehol nincs nagyobb érzet, s kinek ösvénye egyenes vezet az utolérhetetlen két vonába. Boldog lehet majd, akinek a vágya betett magának eszményülést, s találja meg kielégülést. Ám, te